Sziasztok, bekapcsolom ezt. Ezzel a noise cancelling beindult. És Nora Jones, vagy mit is hallgatsz? Semmit. Csak tényleg? ilyen zajt kizárja. De éjszakánként alszol el zenére? Igen. Ez különösen erőssé vált, amióta van Alexa. Mert az Alexának meg lehet mondani, Alexa, 15 perc múlva kapcsolt ki a zenét. Az ágyból lehet szólni neki. Ez a robotod? Igen. Don't eat tagmag on camera and do talk about your amazing life naturally. Valahogy mikor ideér csíkban, akkor úgy rám zuhan az itthon, és más nem számít. Én vonattal szeretek jönni, mert vonattal, amikor jössz be, akkor a legelső, amit kezdesz látni, az a Csíksomlyói templom, meg a gimnázium. Szia, mama! Szia! Milyen jó illatok vannak! Szuper! Síkban értettem meg, hogy milyen az, amikor én nem dolgozok és relaxálok. És nem csak, hogy elengedek minden, de teljesen irrelevánsá válik minden, ami Boston vagy Budapesten van. Amikor elment, egy napot az ágyában feküdtem, és sírtam. De másképp tudtuk, hogy neki el kell menni. Barabási Albert Lászlót senkinek nem kell bemutatni. Bostonban dolgozik, egy társult oktató, úgy a Harvardi Tudományegyetem, mint a Northeastern Egyetemen, egy komplex hálózatot és egy komplex rendszerek központot vezet. Ez a szoba, ez lényegében ez az otthon. Tehát így láttam ezt az otthon, így emlékszem, hogyha Bostonban vagyok, Budapesten, ez van az agyamban. Gimnazista koromban költöztünk ide, azóta nem változott lényegében semmi. Én az első 3 cikkemet itt írtam. Sosem az volt jellemző, hogy én technikailag új dolgokat tudok hozni, hanem koncepcionálisan más problémákon szeretek gondolkodni, és ezek szerintem benne voltak már ezekben a cikkekben. Aha. Fel kell frissíteni a szoftverjét. Van egy ilyen képernyő itt, van egy Budapesten, és van egy Bostonban. Tehát Csíkszöröd, a Budapest-Boston. Ezt így csináltam Izával. Mama látja azokat a képeket rólunk, mint amit mi látunk magunkról Bostonban, és így állandóan frissülnek ezek a képek. Meg most már videókat is lehet feltenni. Mikor voltam én katona? 1985-ben. Tehát az mennyi az? 20-40 év? Csináljunk igazából egy pannót. Volt körülbelül egy hónapos kiképzés, ami a kemény volt és a tipikus katonaság volt, és az egy hónap után beraktak minket osztályterembe. Ez volt az osztálytermünk. És reggel 8-tól délután 5-ig osztályterembe ültünk, mert tisztképzőbe voltunk, de a tanárok soha nem jelentek meg. Maximum 1 óra volt megtartva az egész napból, de mind fizikusak voltak, az egész ország fizikusait voltak, és lényegében amit csináltunk, az, hogy fizika feladatokat és mate feladatokat oldottunk. Laci, megkérhetlek, hogy a telefont kapcsoljuk ki? Persze. Mielőtt itt bemegyünk erre az időutazásra. Egy újévi fogadalomkért letöröltem a Facebookot. Terjedtem egy programot, ami mérte, hogy mennyi időt töltök minden applikáción, és kiderült, hogy több mint másfél órát töltök a Facebookon. Pont azt az időt öli ki az életemből, amikor valami eszembe jutatna. Ezekben a holt időket, ugye, amikor semmi se történik látszólag, tehát hogy az agyunk másról pörög, és ilyenkor jöttnek az ötletek. Ezek voltak az osztálytermek, és mit voltunk a legvégében? Ez lehetett, ugye? Itt van. Itt matekeztünk egész nap és fizikáztunk, tehát a hadseregben 9 hónapig ebben a kis szobába kellett lenni, összezárva 30 másik fizikussal. Ki kellett zárjam ezt a közösséget, hogy tudjak
matekre és fizikára koncentrálni, mert egyébként elvesztegettem volna 9 hónapot az életemből. Mikor utoljára voltam itt, akkor a hálózatokról beszéltem. 7-8 évvel ezelőtt elvezetett egy új kutatási vonalhoz a laboromon belül. Azt a kérdést teszi fel, hogy ha valaki egy csomópont a hálóban, akkor hogyan befolyásolja az ő viselkedését, az ő sikerét, az ő jövőjét, az, hogy pontosan hol található a hálóban. Amit legtöbb ember ismer a hálózatelméletből, az az 5 vagy 6 készfogás elmélete. 1929-ben jelent meg a Karinti Frigyes tollából. Ő volt az, aki egy szenzációs kis novellában leírta, hogy mindenki a világot óriásinak képzeli, de igazából icipici, mert ő össze tudja kötni magát a világ bármelyik emberével 5 készfogáson keresztül, ami teljesen más szemszögből közelítettük meg a hálózatokat. Más volt a motiváció. Számomra a motiváció New York volt, és ahol úgy ráéreztem arra, hogy milyen óriási hálók működnek a város mögött, aminek segítségével él a város. Az elektromos hálótól, az internetig, még a vízet is fel kellett hordani azokban a felhőkarcolókban. És éreztem, hogy nem igazán tudunk sokat erről. És amint sétáltam New York City utcáján, elgondolkoztam azon, lehetetlen, hogy egy ilyen véletlen hálók segítségével egy ilyen működő város lehet építeni. Majd 1999-ben a világhálónak köszönhetően, amelyet feltérképeztünk, sikerült felismerni azt az architektúrát, amelyet valahol New Yorkban még csak sejthettem, hogy létezik. Nagyon köszönöm, hogy ezt. Neked megvan az erdélyi kiadás, ez így igaz. Kinek írjam? Köszönöm. Kinek? Kingának. Azt te vagy? Nagyon jól látni téged, köszönöm, hogy eljöttél. Teljes gyűjtemény, kinek írjam ezt? Nagyon köszönöm. Anyám szerintem, amiben zseniális volt részben az volt, hogy ő összerakta azt a közösséget, ahol jól lehetett tanulni. Tehát ő egy nagy puccsot hajtott végre a városon. 2 osztálynyi diák volt a városban, magyar diák, és ő erőszakkal szétosztotta őket, a gyenge diákot elküldte a másik iskolában, és megtartotta az én osztályomban a jó diákokat. Tudatosan azt akarta, hogy egy nagyon kompetitív osztályba lehessek. Úgyhogy ebből rengeteg cirkusz is volt a városban, mert olyanok voltak, hogy a gyerekek a város legfelső részéből le kellett menjenek gyalog a város alsó részét. És ki is volt mondva? És ki volt mondva, tehát reklamáltak az emberek, de valahogy átvitte. De mit gondolsz arról, hogy anyukád a gyenge gyerekeket kiszórta az osztályokból? Ma elfogadhatatlan lenne, én ezt nem merném megcsinálni, nem is értenék egyet vele. De ő akkor úgy gondolta, hogy ez a helyes lépés számára. Egy csavart ki. Jó. Tanárként osztályfőnökként. Osztályfőnöke voltam. Hogy meg tudja fogalmazni, hogy más volt-e az ő gondolkodása, mint a többieké? De rendkívül okos volt, rendkívül szorgalmas volt, segítőkész, tetrekész volt egy ilyen elve, hogy az osztályt nagyon tisztán kell tartani, és ez rajtuk múlik szünetekben, hogy mit csinálnak az osztálya. És egy alkalommal mentem be, és hát Laci éppen seppergetett. Ugyan Laci ilyen volt. De akkor neki ott minimum duplán meg kellett azért felelnie, nem? Az osztályfőnöknek akart ő elsősorban megfelelni. Más osztályokért is tettem, mert egy osztályfőnöknek kötelessége. De ebben az osztályban valahogy egy kicsivel lehet, hogy még többet. És mindig arra gondoltam, hogy hát Laciért meg kell csinálni. Egyetértesz? Ő jött hozzá. Na mama, itt összefoglaltam, amit tanultam tőled. Jaj, köszönöm szépen. Itt összefoglaltad, hogy Körülbelül igen. Hát még adtam hozzá egy kiradatot. Igen. Biztos, amit biztos. Én nem gondolom azt, hogy nekem a
kezemben van ez a varázsgömb, amelynek segítségével én fogom tudni érezni azt, hogy most ebből egy fantasztikus ötlet lesz, avagy ez el fog süllyedni a jövőben. Sokkal nagyobb sikertelen projektem van, mint amennyi sikeres, és projektek, amelyekből nagyon izgalmasak találok, néha azok lényegében elhalnak a laborban. Amit megtanultam, hogy igazából állandóan kell próbálkozni. Tell me more.